marhapofa pörkölt lesz. Hát aztán, hogy milyen lesz, az majd elválik. Hát remélem, hogy a dobogó valamelyik oldalán kikötünk vele. Bízunk benne, hogy a legfelső fokán. Úgy legyen. Úgy legyen. Ilyenkor szokták azt mondani, hogy az ember tüdeje akkor jó, ha egy liter bort ki tud szívni. Ugye Sikerült? megkínáljuk a kedves vendégeket belőle, és kedves egészségünkre. Köszönöm. Finom lesz? Szerintem igen. Miből készül, vagy mi lesz? Ez csülökpörkölt körömágyom. Jól hangzik. Már kész vagyunk? Igen. És van valami különlegessége? Hát ja. A vörösborral megbolondított pörkölt. Mennyi vörös bor van benne, hogy őszintén? Fél üveggel. Akkor az... Jó házi bor, házi savanyúsággal. És mire számítanak a versenyeredmény hirdetésekor? Hát azért reméljük az első 3-ba benne lesz. Úgy legyen. Első pörköltem, azért legyen már valami eredmény. Legyen első. Reméljük. Mi készül egyébként? Hát nyúlpörkölt, vörösboros nyúlpörkölt. Halból? Persze, halban természetesen. Úgy az igazi. Harcsa és ponty, ugye? Körülbelül. Még kis csuka.
Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, köszöntöm a meghívott vendégeket, pincetulajdonosokat és az ide látogató kedves vendégeinket. Felkérem Komjáti Lajosné, településünk polgármester asszonyát, hogy nyissa meg a 21. Sajóvámosi pincebált. Szép jó estét kívánok mindenkinek, szervusztok! Nagyon sok szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket a 21. pincebál ünnepi alkalmából. Öröm számomra, hogy így, ahogy most körbenézek, egyre több fiatalt látok, ami azt jelenti, hogy ez a szép hagyomány, amely már 21. alkalommal kerül megrendezésre, nem fog feledésbe merülni. Akkor, amikor egy ünnepi alkalomra készülünk, mindig azon gondolkodunk, hogy mit is és hogyan is kellene megrendezni, hogy maradandó szép emlékekkel távozzanak az itt lévő vendégek. Igyekezetünk, úgy gondolom, nem lesz hiába való, és ezt majd önök fogják nekünk visszaigazolni holnap után, hogy érdemes volt-e a mai délután együtt tölteni velünk. Külön öröm számomra az, hogy talán településünkön ez az egy olyan rendezvény van, ami önszerveződési alapon jött létre, és immáron hagyománya van, 21 éve nem hagytuk abba, ment néha nehézségek árán, de ugyanakkor nagy-nagy sikerrel. És úgy gondolom, hogy az évek bizonyítják, hogy egyre színvonalasabb, egyre jobb, és egyre több ember érdeklődését lekötő műsorral tudunk kedveskedni. Az is nagyon jó dolog, hogy bővült a versenyek sora, hiszen már 3 versenyszámban is megmérettethetik magukat az emberek. Van az édes szájúaknak a süteményverseny, van a pörköltfőző, és mi is jöhetne utána? Egy jó itóka, a bor. Sajóvámos nem nevezhető bortermelő vidéknek, de ugyanakkor vannak olyan emberek, akik megtesznek mindent annak érdekében, hogy egy jó pohár borra le tudják hívni a barátokat, rokonokat, ismerősöket a pince mélyére. Nos, hát ebből fogunk majd mi egy kicsit kóstolót kapni, hogy vajon milyen is a sajóvámosi bor. Én ezúton is szeretnék minden kedves közreműködőnek, segítőnek köszönetet mondani azért, hogy ez a mai rendezvény létrejöhetett. Az, aki már rendezvényt szervezett, közreműködött, tudja nagyon jól, hogy mennyi háttérmunka van, mennyi izzadságcsepp lepördül a homlokon, annak érdekében, hogy itt ma önök ezt lássák, ami van. Még egyszer nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, kívánok mindenkinek jó mulatást, kellemes együttlétet, és ne bizonyosodjon be az a mondás, hogy rossz buli, nincs, csak rossz vendég. Mi jó sajóvámosiak bizonyítsuk be, hogy ez a buli jó, és ez a társaság jó. Kívánok mindenkinek kellemes időtöltést és jó szórakozást, és ezennel a 21. pincebált megnyitom. A tavalyi év sikeréből merítve idén is megrendezésre került a főzőverseny, a sütemény és a hagyományos borverseny. Finomabbnál finomabb ételek készültek, és szebbnél szebb sütemények, és természetesen most is a minőségi borokat díjazhatott a zsűri. Ahogy hallottam, nem volt könnyű dolguk a bíráknak. Ne csigázzuk a kedélyeket, következzen az eredményhirdetés, felkérem a zsűrik elnökeit, fáradjanak fel a színpadra, a főzőverseny zsűri elnökét Vasné Szokircsák Diát, a süteményverseny zsűri elnökét Csengéné Erikát, és természetesen a borverseny zsűri elnökét Csepregi Imrét. Adják át a megérdemelt díjakat. Na hát szeretettel köszöntünk akkor mindenkit, és szerintem csapjunk is bele, mert mindenki biztosan nagyon izgul, hogy ki nyerhetett ugyan. Én az ételekért voltam felelős, többet magammal, természetesen. Úgyhogy mondanám, és akkor nagyon sok finomságot kóstoltunk természetesen, és akkor, ahogy szoktuk, a végéről kezdjük. És akkor jön a harmadik helyzet, a 21. Sajóvámosi pincebár pörköltfőző verseny kategóriájának harmadik helyezete Bodvánszky Zoltán, úgyhogy kérném szépen. Balról támad. Gratulálunk. Nagyon finom. Azt mondta egészségünkre, úgyhogy tolmácsolom a kedves társaknak. A második helyezett következik. Nagyon finom volt az övé is, és őt úgy hívják, hogy Kis Balázs. Őt is kérném szépen.
És jön az első helyezett, aki a legtöbb pontot kapta, a 21. Sajóvámosi Pincebál legfinomabbat főzte, majd mindenki járulhat oda egy-egy valásnyalásra, és ő nem más, mint Farkas Gyula. Kívánok, a süteményverseny díjazottait kérném majd a színpadra. Először is a gyermek kategóriában nagyon-nagyon sok finom süteményt kaptunk, szépeket és finomakat is, úgyhogy nagyon örülünk neki. Egy külön díjat ítéltünk meg a gyermek kategóriában. Külön díjas Fejes Kornélia és Dabasi Brigitta, kérem őket a színpadra. Harmadik helyezett gyermek kategóriában Kis Balázs. A süteményének neve citromos csavarós. Gyermekkategória második helyezettje Lehel Bíborka, süteményének neve madártejszelet. És a gyermekkategória első helyezettjei Tóth Fruzsina, Tóth Vivien sütinyalókájával. Gratulálok neki! A felnőtt kategóriában már nehezebb volt a helyzet, sokkal több süteményből kellett választanunk. Harmadik helyezett lett kerékgyártó Petra. Kérem, fáradjon ide. A süteményének neve pedig mézes zserbó. Kerékgyártó Petra. Bárki, aki... Jó, biztonságba helyezzük a nyereményét. A felnőtt kategória második helyezettje Kis Csabáné. Boros hordó nevű sütemény. És az első helyezett lett a felnőtt kategóriába Kötvényesi Edina, pedig hamis kivis szeletével. Köszönöm mindenkinek, jövőre szeretnénk újra várni a süteményeket. Tisztelettel üdvözlök minden vámosi és hajóvámosi lakost. A borverseny zsűriének engem választottak meg, én voltam a legidősebb. A harmadik helyzeti borverseny Sajóvámoson készült borokból, a harmadik helyzeti Szokírcsák István. Második helyezett lett Jancsudák Zoltán. Nincsenek. Az első helyezett a 21. Sajóvámosi Pincebálnak a borversenyén pedig Csepregi Imre. Jó. Gratulálok, Imre bácsi. Vagy egyetes. Gratulálok, mondja.
Gratulálok a nyerteseknek, igazán megérdemelnek egy nagy tapsot, hiszen fáradtságot és időt nem kímélve lelkesen készültek a mai versenyekre. És most fogadják sok szeretettel a Sajóvámosi Csemete néptánccsoportot, akik minden héten lelkesen készülnek, próbálnak. Táncukkal színesebbé teszik rendezvényeinket. Felkészítő tanáruk Tóth Tibor. Most fényes a talpa, azért vették azt nekem, hogy táncoljak rajta. Új hold, új király, maradj utoljára. Új hold, új király, maradj utoljára. Újat csizmám most vették, most fényes a talpa, azért vették azt nekem, hogy táncoljak rajta. Új hold, új király, maradj utoljára. Új hold, új király, maradj utoljára. Szedlányodam varom Ninive, Ninive, király, király biztos. Leszedlányod nem adom Ninive, Ninive, király, király biztos. Katonasággal betörök Ninive, Ninive, király, király biztos. Legszebb lányom nem adom Ninive, Ninive, király, király biztos. Katonasággal betörök Ninive, Ninive, király, király biztos. Búj, búj, zöldát, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csapuljatok rajta. Nyisd ki, rózsám, kapudat, kapudat, hadd kerüljen, váradat, váradat, szita, szita péntek, szerelem csütörtök, dob szerda. A nagy lánynak csinos barna bőregény való. Ráírom egy fa levélre nevedet, rábízom egy vadgalomra levelem, így tűzi egy barna legény kapufájára, hadd olvassa, aki szeret, hogy egy kislánya született, nehezen várja. Megárad a patak el most a parton. Azt mondják én rólam, hogy szeretőt tartok. Kinek mi gondja van rája, hadd járjon a falu szája. Ennek a legénynek én leszek a párja. A szoknyám berakva véges légirányba. Piros bőr a csizmám, úgy megyek a táncba. Ruszlikomon piros rózsa, ajkamon a babám csókja. Beszéljen a falu, nem tehet
én a szerető. A fiastyúk magasan áll az égen. Jaj, de hideg van ezen a vidéken. Szól a kakas, hajnal hasad, csípős hideg szél támad. Sej, de azért, mégis azért nem hagyom a babámat. Nincs oly szép lány, kereke nagy világon. Mint amilyen, te vagy édes galambom. Piros hurcád, rózsás hurcád, tőlem hát ne takart le. Tekints rám, gyönyörű két szemedre. 3 csillag van az égen sorjában. A harmadik csillagnak nincsen párja. A harmadik csillagpárja én vagyok, mert már engem a szeretőm elhagyott. A csillagok, ha beszélni tudnának, a lányokra mindent kivallanának. Kivallanák azt a titkos beszédet, amit szerdán szombat este beszélnek. Megismerni a daruta tolláról, gömörileg élt a kis kalapjáról. Daru tollas kalapját félrevágja a gömöri kislányok bosszújára. Megismerni a gömöri menyecskét, úgy köszön, hogy adjon Isten jó estét. Én meg csak úgy betyárosan fogadom, adjon Isten kökény szemű galambot. Megismerni, kinek van szeretője, kinek van kivarva az ökendője. Lám az enyém ki van varva rózsával, egy gömöri büszke regény csókjával. Elül borul a Dunáról, jön a babám a tanyáról. Felismer
nyerőszámunk lila, 28-as. Lila, 28-as. Senki? Megvan? Oké. Kék, 24-es. Nem te nyertél. Húzzál be át akkor még itt. Rózsaszín lesz a következő, 25-ös. Egy zöld a következő, lila, 25-ös. Lila, 25-ös. A következő szintén egy felajánlás. Drótosné Erikának köszönjük szépen. Kék, 78-as. Kék, 78-as. És húz ki a második díjnak a számát, nézzük, hogy mi lesz. Ez egy grillsütő lesz, a szerencsés nyertesnek, lila, első szám 6-os, és 8-as a következő. 68-as, tehát lila, 68-as. Érdemes volt vásárolni, ugye? Gratulálok. És húz ki a fődíjat, amit nem más, szintén egy felajánlásból érkezett Komjáti Lajosnétól, polgármesterünktől, egy utazó bőrönd, gyönyörű, és a szerencsés nyertes szám kék, kéket nézzetek csak, kék szint, 3-as az utolsó szám, nem bunda, 3-as az utolsó szám, és 3-as az első is. 33-as! Gratulálok nektek! Gratulálok! Meg akartátok nyerni? Igen, ez az sikerült. Gratulálok! Tessék! Most már elmehetsz. Elmentem. Nékem nem kellett. Na gyerünk, hatalljam! Levár! Nékem nem kellett. Fáj, a gyomrom fáj. Pálinkáért fáj. De mikor? Sámó! De mikor? Egy kis hoppá! Már elmehetsz. Nékem nem kellett. Nem hallom! Nékem nem kellett. Fáj, a gyomrom fáj.
Mikor akkor a kocsma cigánylány vett fel táncoljuk át ezt a hopp, hey, hopp! Lány vett fel a legszebb ruhát Csaja, a kör közepén állok így könnyen eltaláltok, így könnyen eltaláltok rosszat egyszer nem többé nem találtok rosszat egyszer nem többé nem találtok még egyet akkor most a kamerának veszi a TV3 jó, szépek lesztek, nagyon jó. Ezt majd add már nekem is oda, hagyj élvezkedjek oda-haza. A dal pedig figyelj, így fog szólni, hogy vörös bort ittem az este, angyalom ragyogó. Most is. Hey, alá. Mégis szeretnek a lányok, angyalom ragyogó. Na még egyszer, hey, alá. Mégis szeretnek a nagy lányok, angyalom ragyogó. Hadd szóljon! Olyan, mintha mindig folyna a folyam. Folyik is bizony, de nem csak a bóli, a kocsmáros bizony a bóli. Az elegannak is jó itt a dolga, mulat a pista is meg az olva. Szúrják a pénzt a jó magyar forintot, igazítják a jó fajta zsogit.